Így ülve maradva, testvérek, hajtsuk meg a fejünket Isten előtt, és imádkozzunk, kérjük az ő áldását, jelenlétét, szent lelkét a ma esti alkalomra is együttlétünkre. Urunk, legyen áldott a Te neved azért, hogy úgy szólíthatunk meg Téged, mint olyan Istent, aki azt mondtad a Te népednek, hogy elrejtőzködő Isten vagy. És tudjuk, Uram, hogy a bűneink miatt kell neked rejtőzködnöd. A bűneink miatt fordítod el, Uram, a Te arcodat, mert nem tudod nézni, nem tudod elviselni a bűnt. Jézus Krisztusért kérünk ma este, hogy fordítsd felénk a Te orcádat. A Te orcádnak világossága ragyogjon mirejánk. Köszönjük neked, hogy az az Isten vagy, aki azt mondtad, hogy naponta kitárod a Te karjaidat az engedetlen nép felé, engeded megkeresni, megtalálni magadat, és azt mondod, itt vagyok, itt vagyok. Köszönjük, hogy ma is kitárod a kezedet, ma is kitárod a karjaidat felénk, és kérlek, Úr Jézus Krisztus, hogy ezekkel az átszegett kezekkel keresd meg közöttünk ma este az elveszettet, a bűnöst, a rabot, és arra kérlek, Jézus, hogy ezekkel a kezekkel emeld fel ma közöttünk az elesettet, a csüggedőt, a reményvesztettet, a depresszióst, a kétségbeesettet, a félelemmel küszködőt. Add, Uram, hogy a szívünk csendben rád tudjon figyelni, meghalljuk, és a szívünkkel is megértsük azt, amit mondani akarsz, és a Te szabadításodat ad nekünk a Jézus Krisztus vére által, ma este a bűneinktől. Legyen áldott a Te neved azért, hogy meghallgatsz bennünket. Amen. Amen. Jézus Krisztus mondja nékünk, vétőtt az idő, és egészen közel van már az Isten országa. Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Amen. Drága testvérek, amint az evangelizációs lapról is látjátok, ma este az ige több helyről szól hozzánk a Bibliából, azért, mert ezek az igék, amelyeket most felolvasok, ezek az ige részletek a 10 csapás közé vannak elrejtve. A 10 csapás között szerepelnek ezek az igék, jönnek a csapások egyik a másik után, és a csapások között Egyiptomba, hogy Isten kivezesse a népét, történik valami, van esemény, és én ezeket az igéket szeretném nektek felolvasni, mondani fogom az igehelyeket, hogy honnan olvasom. A Mózes második könyvéből fogom olvasni az igét, a 8. fejezet 16. versével kezdem, ülve maradva, alázatos szívvel, figyelemmel hallgassuk a ma esti igéket. Ezt mondta az Úr Mózesnek: állj oda korán reggel a fáraó elé, amikor kimegy a vízhez, és mondd neki, így szól az Úr, bocsásd el népemet, hogy nekem szolgáljon. A 21. verstől olvasom tovább. Ekkor hívatta a fáraó Mózest és Áront, és ezt mondta: menjetek, áldozzatok isteneteknek, de itt az országban. De Mózes azt felelte: nem volna helyes így cselekednünk, mert undorodnak az egyiptomiak attól, amit mi áldozunk Istenünknek, az Úrnak.
Hiszen ha azt áldozzuk, amitől undorodnak az egyiptomiak, megköveznek bennünket. El akarunk menni a pusztába 3 napi járóföldre, hogy ott áldozzunk Istenünknek, az Úrnak, ahogyan megparancsolta nekünk. Akkor ezt mondta a fáraó: én elbocsátalak benneteket, hogy a pusztába áldozzatok Isteneteknek, az Úrnak, csak nagyon messze ne menjetek. Könyörögjetek értem is. 10. fejezet, 8. verse. Ezért visszavitték Mózest és Áront a fáraó elé, aki így szólt hozzájuk: menjetek, szolgáljatok Isteneteknek, az Úrnak. De kik fognak elmenni? A fiatalokkal és az öregekkel megyünk, felelte Mózes. Fiainkkal és leányainkkal megyünk, mert ünnepet ülünk az Úrnak. A fáraó azt mondta nekik: úgy legyen veletek az Úr, ahogyan én elbocsátalak benneteket családostul. Vigyázzatok, rosszat akartok. Nem úgy lesz, csak ti férfiak menjetek, és szolgáljatok az Úrnak. Azzal elkergették őket a fáraó elől. És végül, testvérek, a 24. verstől a fejezet végéig. Ekkor hívatta a fáraó Mózest, és azt mondta: menjetek, tiszteljétek az Urat, de juhaitok és marháitok itt maradnak. Még a családtagok is elmehetnek veletek. Mózes azonban azt felelte: velünk fog jönni jószágunk is, nem marad itt egy fia sem, mert magunk sem tudjuk, míg oda nem érünk, hogy hogyan kell tisztelnünk az Urat. De az Úr megkeményítette a fáraó szívét, nem akarta elbocsátani a népet, ezt mondta neki a faraó: takarodj előlem, vigyázz, ne kerülj többé a szemem elé, mert meghalsz, amíg egyszer meglátlak. Mózes így felelt: jól mondod, nem látsz engem többet. Amen. Drága testvérek, a ma esti evangelizációs szolgálatnak, amit látjátok, az a címe, amit nemzeti ünnepünkön, nemzeti költőnk is feltett nekünk, feltett a magyar népnek. A kérdés így hangzik: rabok lesztek, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. Drága testvérek, lehet szabad lenni, az este hallottuk az evangéliumban, hogy Isten magának szabad gyermekeket akar, szabad embereket, és drága testvérek, kinek a saját döntése az, hogy meg lehet maradni rabnak. Meg lehet maradni a bűnnek a rabságában. Isten tőlünk is megkérdezi, mit akarsz, rab akarsz lenni, vagy szabad. És amikor az Úr Jézus Krisztus a zsidó népnek a szabadságról beszélt, akkor a zsidó nép felsziszent, és azt mondta Jézusnak, amit mi is mondhatunk, hogy mi nem voltunk rabja senkinek. Lehet, hogy sokan azt mondjátok közületek, akik ma este itt vagytok ezen az evangelizáción, hogy én a magam ura vagyok. Én azt csinálok az életemmel, amit akarok. Én magam hozom a döntéseket, én magam irányítom az életemet, én nem vagyok szolgája senkinek. A zsidók azt mondták Jézusnak: mi nem Hágártól származunk. Mi nem a szolga asszonytól származunk, Izmael attól származik, de mi a szabad asszonynak, Sárának vagyunk a leszármazottai, és mi szabadok voltunk, és a zsidók előtt végigvonult a történelmük, és szinte mondták Jézusnak, hogy nézd Jézus,
minket nem tudott megtörni se Antiochus Epiphanes, minket nem tudott megtörni se Nabukadnecár, amikor fogságban is voltunk, és felépítette a Dura mezején a saját aranyszobrát, és azt mondta ez a diktátor, hogy boruljatok le, és imádjatok engem letérdelve. Mi azoknak vagyunk a leszármazottai, akik talpon maradtak, akik lábon álltak, akik vállalták a Auschwitzot, a tüzes kemencét. Mi nem voltunk szolgái se a rómaiaknak, leigázhattak bennünket, de behódolni nem hódoltunk be. És drága testvérek, mi is mondhatjuk ma azt, hogy minket sem emésztett fel a török, nem emésztett fel a Habsburg hatalom. Nekünk az ünnepeink, nézzétek meg, hogy mind vereségek. Mind vereségek. 48, Trianon, 56, mind vereségek, de nem vettétek észre, hogy a vereségek nekünk mind nemzeti önmegbecsülést és dicsőséget szereztek. És mondhatjuk azt, hogy nem tört meg bennünket az sem, hogy fiainknak javát kivégezték, nem tört meg bennünket az sem, hogy országrészeket leszakítottak, nem tört meg az sem, hogy ránk jött az orosz és elnyomott bennünket, nem voltunk rabjai senkinek. Szabad emberek voltunk. És erre Jézus, tudjátok, hogy mit válaszolt a zsidóknak, és mit válaszolt nekünk is, mit válaszol nekünk is. Nem erről beszélek nektek. Nem erről beszélek nektek, hanem én arról beszélek nektek, mondja Jézus, hogy aki a bűnt cselekszi, szolgálja a bűnnek. Aki bűnt cselekszi, az rabja a bűnnek. Testvéreim, valaminek a szolgái kell legyünk, mindegyikünk, aki itt van. Nehogy bárki, aki itt van, ő azt higgye, hogy ő szabad, és rendelkezik az életével, a maga szabadságával. Van egy gyönyörű regény, Gárdonyi Gézának egy regénye, ez a címe, hogy az Isten rabjai. És a regény azzal kezdődik, hogy egy kisfiú megy az édesapjával az utcán, és lát bizonyos embereket, némelyeket a sáncba, prostikat az útszélén, és mindegyiket kérdezi, hogy édesapa, ezek kik? És akkor az apja mondja, hogy fiam, ezek az alkohol rabjai. Ezek kik? Ezek a testnek, a szexnek a rabjai. És végül meglát két fekete ruhást, és azt kérdezi, hogy édesapa, ők kinek a rabjai? És az apja ránéz, és azt mondja, hogy fiam, ezek az Istennek a rabjai. Drága testvéreim, valakinek a rabjai vagyunk. A kérdés az, hogy kinek vagyunk a rabjai. Ha Istennek vagyunk a rabjai, akkor Isten egy olyan úr, aki felszabadítja a rabokat. Isten egy olyan gazda, akit szabadon lehet, szabad lelkiismerettel lehet választani, és drága testvérek, ezt nem értik sokan, amikor vétkeznek, amikor zsákutcába jutnak, amikor sötét utakon járnak, és a végén megisszák a levét, hogy miért nem állította ezt meg az Isten? Miért engedte ezt meg az Isten? Azért, testvérek, mert Isten nem rabokat akar. Isten nem erőlteti rád az akaratát, az igazságát, az útját, hanem szabad választást enged neked. Elmondja neked a jót, és előbb adja a rosszat. És azt mondja, válasszatok, kit akartok szolgálni, kit akarsz, hogy az urad legyen. Válasz, hogy melyik úton akarsz járni. És drága testvérek, aki olvassa a Bibliát, az tudja, hogy az Isten elmondja azt, hogy ezen az úton mi vár rád, milyen következménye lesz, és mi lesz az útnak a vége. A
A kérdés az, hogy mit akar az ember. És drága testvérek, nézzétek meg, hogy végig a Szentírásban végig vonul egy bizonyos dolog. Mégpedig a Szentírásban mindig van egy hely. Némelykor Egyiptomnak hívja a Biblia, holnap este látni fogjuk, hogy Sodomának hívja, aztán Babilonnak hívja a Biblia, aztán meg arról beszél, hogy világ, meg világnak az istene. Mindig van egy hely, holnap majd beszélni fogok erről, hogy ez tulajdonképpen nem egy lokális hely, hanem egy állapot. Ma este Isten igéje arról beszél, hogy van egy ország, amelyet Egyiptomnak hívnak. Tudjátok, hogy mit jelent magyarul Egyiptom? A sötét egy az egybe lefordítva, Mitzraim, azt jelenti, hogy a sötétségnek az országa, a bűnnek az országa. És ennek az országnak van egy ura, amelyik mindig változtatja a nevét. Hol második Rámszesznek hívják, hol Belsacárnak hívják a Bibliában, hol Antiochus Epiphanesnek, hol Lucifernek, hol e világ istenének. Miközben a Biblia azt mondja, hogy Jézus Krisztus tegnap és ma és mindörökké ugyanaz. Ő nem változtatja a nevét. Ő nem változtatja a nevét. Ennek az országnak az ura változtatja a nevét. És drága testvérek, ebben az országban van egy nép a szolgaságban. Ott van egy nép. Az Istennek a választott népe, az Isten népe, akit a fáraó leigázott, akit a fáraó tönkretett, már 430 éve ott van a szolgaságban, és majd egyszer szerintem az is ki fog derülni, hogy a világ 7 csodája közül a most álló piramisokat is zsidó kezek építették, rabszolgakezek, hordták össze azokat a köveket. Ott van a szolgaságban, testvérek, és Isten ezt a népet akarja a szolgaságból kiszabadítani. És tudjátok, hogy hogyan? Isten küld olyan embereket, akik már megszabadultak Egyiptomból. Isten küld olyan embereket, drága testvérek, tudjátok, hogy mi volt az első csodálatos élményem, amikor megszabadultam Egyiptomból, megtértem a bűnből. Elkezdtem inni a hideg vizet, és ahogy ittam a vizet, áldottam az Istent, hogy milyen jó a hideg víz. Mózes 40 évig a pusztában megtapasztalta azt, hogy milyen jó a kecsketejet szabadon inni. Milyen jó reggel úgy kelni, ahogy a feleségem mondta, énekelni. Nem úgy kelni, hogy a kápók ütik az ostort, ordítják, hogy felkelés, kimenni téglát vetni, menni, beleállni a gépszíjba, hajtani, tapodni, nyomni, mert öntözték, azt mondja Isten, azon a földre, amelyre beviszlek téged, a Kánaán földjére. Nem kell majd taposni a Nílusnak a vizét, szivattyúzni, hogy öntözd a rizsföldeket, hanem azt a földet fentről majd az Isten esője fogja áztatni. Az Isten fogja megáldani, és úgy fog adni neked termést. Ó, de nagy különbséget tudtak tenni Izrael, hogy milyen a Nílus vizét taposni, hogy jöjjön a szivattyúval a víz egész nap, vagy pedig, hogy az Isten magától adja az áldást, és adja az esőt, testvérek. És ott van ez a nép, akihez Isten küld olyanokat, akik már megszabadultak, hogy mondja el, hogy van szabadulás. Küldi Mózest és Áront. Ezen a héten elküldött engem és a feleségemet. Szeretnénk nektek elmondani, testvérek, hogy van szabadulás. Szeretnénk nektek elmondani, hogy a Jézus vére által, a Jézus kereszt halála által van szabadulás, van menekülés a bűnből, és nincs az életednek olyan mélysége, ahonnan az Isten ne tudna téged kiszabadítani.
Lehet, hogy ma este te is azt mondod, hogy te nem vagy rabja semminek, de nem így van. Tudjátok, hogy mit beszélnek a rabságról? Már régóta utazom át Magyarországot. A tavalyi év végén Kisvárdán evangélizáltam, és itt is, ahogy beérkeztem a faluba, láttam, ezt beütöttem a Google-ba Kisvárdát, hogy nézzem, hogy merre kell jönnöm, és a Google-ba nézzétek meg, hogy mi az első dolog, amit az internet kiad Kisvárdáról. Mit gondoltok, micsoda? Eladó házak. És nem kevés. Nagyvarsányban vajon hány van? És drága testvérek, Magyarország második legnagyobb városába evangélizáltam, Miskolcon, megdöbbentő, hogy szinte mindegyik tömbházlakáson 2 banner, telefonszám, nagybetűvel eladó. Utazom át Dél-Magyarországot, egészen Marcalig, Zalaegerszegig, minden 4., 5. házra kiírva, hogy eladó. Kérdezem, hogy miért? Az eladósodás miatt. Egy néptestvérek, amely rab a saját földjén. És az este már beszéltem arról, hogy mit mond a magyar nemzet, hogy miért van ez az eladósodás. De testvérek, tudjátok, hogy miért van? A telhetetlen szívünk miatt. A telhetetlen szívünk miatt. 17 évvel ezelőtt engem a családommal együtt lehelyeztek egy olyan vidékre, a legvadabb románok közé, ahol hallottam, amikor kihelyeztek, hogy beszélik a túlsószobába, hogy oda tesszük abba a gödörbe, a családjával éhen fog halni. Ezt szó szerint kimondták. Fel fogja adni, úgyse fogja bírni. És drága testvérek, a kihelyezésem éjszakáján igét olvastam, az asztal fölött ott voltam, és olvasom a Bibliát, és az esti ige, ez volt az evangéliumból: Jákob, Jákob, Miklós, Miklós. Jákob azt mondja, itt vagyok, Uram, ami azt jelenti, állok rendelkezésedre, akárhova küldesz, akármilyen körülmények közé. És azt mondja az Úr neki tovább, ne félj oda lemenni, mert én veled megyek. És drága testvérek, azon az estén Isten megkérdezte, Bódis Miklós, elég neked az, ha én a mindenható Isten megígérem, hogy veled megyek oda? És azt mondtam, hogy Uram, nekem ennél több nem kell, és azon az estén kötöttem egy szövetséget az Istennel. Azt mondtam neki, Uram, ha minden hétre adsz nekem egy doboz rámamargarint a 4 tagú családomnak, és naponta egy beknit, én nem foglak téged megtagadni. És drága testvérek, itt vagyunk 17 év után előttetek, itt állunk ma este, és nézzetek ránk, a cipőnk nincs elszakadva. A ruhánk nincsen elnyűve, és 17 éven keresztül ott lent, a teljes kietlenségben fedetlen templomok, tele bodzával, családdal, kihalt magyarság, 5 gyülekezetbe eltemettük az utolsó magyart. Van 3 gyülekezetünk, amely 2 lelkes. És a legnagyobb gyülekezetünk a 11 000 lakosú városban 40 magyar nyugdíjas. És drága testvérek, ezen a helyen 17 év óta nézzük a családommal az asztalt, és áldjuk az Istent, mert egyetlen egy nap sem volt csak margarin és lekné. Tudjátok, hogy miért? Mert a gazdasági krízisek és válságok nem a hívőknek szólnak. A gazdasági válság azoknak szól, akik kinn a világba Isten nélkül járnak. A hívőknek az ígéretek szólnak, és
És az ígéretekben azt mondja Isten, a hegyek megrendülhetnek, és a halmok megirogatnak. De az irántad való hűségem el nem hagy téged, és meg nem rendül a szereteted. Veled lesz a bajba, én veletek leszek minden napon a világ végezetéig. Isten nem hazudik. Isten, testvérek, nem hazudik. Tudjátok, hogy mi volt Izraelnek a bűne a pusztában? Potyogott a mézes kalács az égből, cikcakba repkedtek a fácánok, esett a hús, potyogott, már annyi volt, hogy Izrael kihánta, annyi húst evett, és volt friss víz, és azt írja a Biblia, ők zúgolódtak a sátraikba. Tudjátok, hogy miért mennek el a fiaitok Londonba, meg Párizsba, meg Madridba? Tudod, hogy miért? Mert zúgolódsz a sátrakba. Magyarországon ennyi kenyér, mint most nem volt soha. 1000 forintig bálástól lehet a ruhát venni, amiért 50 évvel ezelőtt fél évet kellett dolgozni. Testvérek. És a fiaink meg az unokáink mit hallanak a sátrainkban? Nem elég, nem jó, jobb is lehetne, kint cukorból van a kerítés. Testvérek. És ott van a telhetetlen szív. Emiatt adósodunk el, testvérek. A telhetetlen szív. Megelégednél egy doboz margarinnal, megelégednél? Azt kérti az Isten. Ha arról lenne szó. De telhetetlen a szív, testvérek, és mert telhetetlen a szív, nagyobbat nyújtózunk, mint amennyit a takarónkért, és felvesszük a kölcsönt. Drága testvérek, nem olvasjuk, hogy a kölcsönt az evangélium nem engedi meg. Szóval senkinek semmivel ne tartozzatok. Csak mivel? Hogy egymást szeressétek. Azzal viszont igen. Senkinek semmivel ne tartozzatok. És drága testvérek, mivel csődbe jut az életünk, nagykor jönnek Magyarországon segítségként a jósok. A nézők, a kártyavetők, Mária Pócs, papok, kolostorok, mi lesz a jövő? Mi lesz a jövő? Drága testvérek, Isten nekem megadta azt a kegyelmi ajándékot, hogy bemegyek egy házba, és érzem, hogy okkultizmus van a házban. Ég a tűz a kandallóba, de hideg van a házban. El vannak mosogatva az edények a konyhába, de látom, hogy úgy vannak elrendezve, úgy áll kés minden az asztalon, érzem, hogy valami nem tiszta. Leülünk a háziasszonnyal beszélgetni, és az okkultizmusnak az egyik jele mindig az, hogy nagyon nagy az önsajnálat. Vaj, hogy tudok sajnálni magamat, hogy tönkre van a családom. Sírok, kesergek, panaszkodok. És mondja, hogy nem tudja, hogy miért, de megmagyarázhatatlanul iszik a férj. De úgy szezonban. Rájön néha-néha. Pedig semmi ok nincs. Aztán meséli, hogy olyan szép háza, meg családja van a fiának, de válik. És a lányának a 8-10 éves gyerekei még mindig oda pisilnek az ágyba, mert valami miatt félnek. Az első kérdésem mindig ez, hol tetszett járni? Kivörösödik, belepirosodik, ezt meg a tiszteletes úr honnan tudja? Mondom, a szimptomákról tudom. A szimptomákról tudom. Testvérek, a sötét, okkult utaknak vannak szimptomái, és szeretném neked elmondani, hogy vannak következményei. A Bibliában van egy asszony, aki eladósodik. Ismeritek ezt a történetet? És az Isten emberéhez kiáll segítségért. És azt mondja, hogy Uram, az én férjem félte az Urat. Ő félte. Kérdezem én, miért nem félte ő is?
A férjem meghalt, és én pedig adósságba keveredtem, és azt mondja az asszony, jött a hitelező, hogy fizessek. És én azt mondtam neki, nem tudok fizetni, és a hitelező azt mondta, nincs semmi baj, viszem a 2 fiadat rabszolgának. Nem kell fizess. Drága testvérek, a sötét utaknak az ára soha nem az a fehér boríték, amit elvittél, hanem a sötét utaknak az ára mindig a családod. És ha ma este nem viszed a vér alá ezeket az utakat, ha ma este nem tagadod meg ezeket az utakat, és nem kérsz rá bocsánatot az Istentől, a szemed láttára fog tönkre menni a családod. A szemed láttára fognak megnyomorodni a gyermekeid, meg tönkre menni az unokáid, akiket annyira szeretsz. Tudod, hogy miért? Mert jönni fog a hitelező. Az ördög ad, ő is tud csodát tenni, de soha semmit nem ad ingyen. Egyszer visszajön, és kéri majd a fizetséget. Fizesd meg, amit adtam neked akkor, és testvérek, sokan nem tudják azt, hogy lelki gondozásra jöjjenek Hátszegre vagy a Marosvásárhelyi pszichiátriára internáltassák be magukat. És drága testvérek, ahogy megvallják a bűneiket, egyszerre csak lehullnak a bilincsek, az átok, a sötétség, az ördögnek a karmai elkezdenek felengedni, testvérek. Mondják, hogy ott imádkoztak. Persze. A legjobb imitáló az az ördög, testvérek. Ő tudja a legjobban imitálni az Istent. Az Istennek a majma. Ő tudja a legjobban utánozni az Istent. Csak a gyökér a kérdés. Csak a gyökér a kérdés. És drága testvérek, az okkultizmusnak a következménye szinte mindegyik családban, mert foszlik minden, omlik minden, az meg a paráznaság. Ja, ma már Magyarországon adtunk neki egy szép nevet. Párkapcsolat. A Székelyföldön testvérek még mindig kurválkodásnak nevezik. Még mindig így hívják. És az Isten a Bibliában még mindig paráznaságnak nevezi. Mi adtunk egy szép nevet neki, összeköltözés. De szép. Yeah. Csak hogy drága testvérek, ezen nincs rajta az Isten áldás, ezen az Isten átka van rajta. Ne várjátok, Isten soha nem fogja megáldani a bűnt. Csinálhattok akármit, Isten soha nem fogja jóváhagyni a bűnt, és azt, hogy az ember áttöri az Istennek a kerítését. Mindig lesz következménye. Mindig lesz következménye. És drága testvéreim, mi a következménye ennek? Az a következménye, hogy rabja leszek a testnek. Rabja leszek a szexnek, rabja leszek a kívánságaimnak, testvéreim, és jön a mocsok, árad vele a mocsok be az életembe, a pornó, a moslék az életembe, a tisztántalan utak, és egyszer csak felébredett testvérek, hogy teljesen le vagyok bénulva, depressziós az életem, nem tudom, hogy miért van a depresszió. A depresszió a Bibliából azt jelenti, hogy bűn, leterheltség. Jézus a názáreti zsinagógába azt mondja, azért jöttem, hogy szabadon bocsássam kiket? A lesújtottakat. Mikor az ember depressziós, le van sújtva, nem tudja, hogy miért van lesújtva. Azért, mert felgyűlt a tudatalattiba valami. A tudatalattiba elraktározott dolgok, amiről a férjed se tud, a feleséged se tud, senki se tud, már annyira lesújtanak, hogy már nem tudsz mozogni.
Nem tudsz járni, rab vagy, és Jézus azt mondja a názáreti zsinagógába, azért jöttem, hogy szabadon bocsássam, szabadságot hozzak a lesújtottaknak, és itt szó szerint a görögben a depresszió szó szerepel. És drága testvérek, így leszünk rabjai, így indul el a bűn az életünkbe, és így leszünk rabjai, így leszünk megkötözöttei dolgoknak, testvérek, az okkultizmus miatt pénznek, italnak, így leszünk rabjai a meggazdagodásnak, és azt mondjuk mi, hogy szabadok vagyunk, és nem vesszük észre, hogy de hogy már rég rabok vagyunk. Már rég rabok vagyunk, és drága testvéreim, ha nem történik valami az életünkben, akkor rabként halunk meg. Na most, drága testvéreim, a jó hír az, hogy van megoldás. Erről beszél a Biblia. Van szabadulás ebből a helyzetből. Meg lehet menekülni, és Isten ezért adta a kezünkbe az evangéliumot, hogy mondja el, hogy a kereszten kinyílott a szabadság felé egy ajtó, és be lehet menni, át lehet menni a rabságból a szabadságba. Csak az én kérdésem az, hogy miért mégis van olyan kevés szabad ember? Én nem sokat látok Magyarországon. Tudjátok, hogy mi a meggyőződésem? Hogy Magyarországnak 1%-a sem ismeri Jézus Krisztus személyes megváltójaként. Meg vagyok róla győződve, 1%-a sem. Meg vagyok győződve, hogy Magyarországon nincs 100 000 hívő ember, aki szabadulást, megtérést, újjászületést élt volna át. Miért van ilyen kevés? Tudjátok, hogy miért, testvéreim? Mert átver bennünket a fáraó. Átver bennünket az ördög. Nézzétek meg, amikor Isten azt mondja Mózesnek, hogy Mózes, korán reggel állj oda a fáraó elé, még nem itta meg a kávéját. Egész éjszaka múlatott. Reggel azt se tudja, hogy hívják. Minek hívják? Állj oda, zavarba van reggel, nincs ereje, ezért kell az Úr elé odaállni korán reggel, testvérek, mert korán reggel a fáraó nem tud gondolkozni. Állj oda korán reggel a fáraó elé, hamar el akarja majd intézni az ügyet, és mondd meg neki azt, hogy engedje el a népemet, szolgáltatok már neki 430 éven keresztül eleget, legyen a népem szabad, szolgáljon nekem. Jóvel azt mondja, drága asszonytestvérek, amit eddig lerágott a cserebogár meg a hernyó, Isten azt mondja, én azokat az éveket kipótolom nektek. Ha megtértek. Amit elvitt az ital, a cigi, a drog, akkor vissza fogom pótolni nektek azokat az éveket. És drága testvérek, Mózesnek oda kell álladni a fáraó elé, el kell mondania azt, hogy ő el kell engedje a népet, és jönnek a csapások. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 csapás, és drága testvérek, ahol jönnek a csapások, a fáraónak a csapások alatt engedni kell, de a kimenetelre, a teljes szabadulásra a fáraónak van 4 megoldása. És a 4 megoldást felkínálja a népnek. Az első megoldás az, hogy a fáraó azt mondja, szolgáljatok isteneteknek, de itt az országban. Itt Egyiptomban. Drága testvérek, nem érdekli a fáraót, ha 90 évig minden vasárnap itt vagy a templomban. Nem érdekli. Nem érdekli a fáraót az, hogy
minden vasárnap a pénzeddel teletömöd a persejt, nem érdekli. Csinálhatsz akármit, a fáraó megengedi, csak ne hagyd el Egyiptomot. Ne hagyd el a bűnnek az országát. Ne térj meg, jár templomba, nemzeti ünnepen este menjen nyugodtan evangelizációra, hallgass meg ezt a lelkészt, aztán meg menj haza, de Egyiptomot nehogy elhagyd. Szolgálj Istennek, de itt, az én országomban, a bűnben maradj tovább. Maradj tovább a bűnben. És amikor testvérek, ezt Mózes hallja, akkor azt mondja, hogy nem. Akkor azt mondja, hogy nem. És azt mondja a fáraó, testvérek, rákérdez, hogy miért nem. Cseri Kálmánnak hallottam egyszer a bizonságtételét, és ő azt mondta, hogy amikor majd nem tudsz bizonságot tenni, mert nincsen erőd hozzá, akkor éljél úgy, hogy kérdezzenek. Drága testvérek, ha nincsen bátorságotok bizonságot tenni, akkor éljetek úgy, hogy kérdezzenek az emberek. Kérdezzen a világ, te miért nem hazudsz? Te miért nem jössz velünk oda, ahova mi megyünk? Te miért nem ülsz le emellé az asztal mellé? Miért nem? És akkor az ige azt mondja, hogy legyetek készek arra, hogy ilyenkor megfeleljetek az Úrnak, megfeleljetek a világnak. Azt kérdezi a fáraó, hogy miért nem? És a válasz a Zsoltárokban van benne, az egyik helyen a 137. Zsoltárban, figyeljétek meg, sokatokat én figyeltelek meg az evangelizáció elején, hogy feleségem mondta, hogy reggel énekelni kell. Füle Lajos bácsinak van egy drága kis verse, ez a címe, hogy énekel a feleségem. És ő leírja, hogy milyen boldog az, hogy boldog, hogy reggel hallja, hogy a felesége énekel, mert ott minden rendben van. És láttam, hogy némelyek nem énekelnek a gyülekezetben, pedig van papír, van ének, és tudom, hogy miért nem énekelsz. Tudod, hogy miért? Azt mondja a 137. Zsoltár, amikor Babilon folyóvizei mellett laktunk. Sírtunk, ha a Sionra gondoltunk. Az ott lévő fűzfákra akasztottuk a hárfáinkat, mert akik elhurcoltak minket, énekszót követeltek tőlünk. És akik sanyargattak, öröméneket. És mi ezt válaszoltuk, hogyan énekelhetnénk az Úrnak idegen földön. Drága testvérek, idegen földön nem lehet boldogan énekelni az Úrnak, mert rab vagy. A rab nem tud boldogan énekelni. Azt tud énekelni, a madár is akkor énekel, amikor szabad, amikor repül. A fekete rigók reggel nem gázszámláról gondolkoznak. Tudjátok, hogy miért? Mert a rigók tudják, hogy van atyuk a mennyben. Eddig is eltartotta őket, ezután is el fogja őket tartani. Fekete rigók reggel énekelnek. Egyedül az ember, akinek az Atya, az Istene, az kell fel, hogy ezt ma, ezt, azt, amazt. El kell rendezni, jaj, mi lesz? Mintha Isten eddig nem lett volna Isten. És idegen földön, drága testvérek, nem lehet énekelni az Istennek. Lehet, hogy a szád énekel, de a szíved nem. Nem tud énekelni. És figyeljétek meg, hogy mit mond a 126. Zsoltár, amikor jóra fordította Sion sorsát az Isten, akkor olyanok voltunk, mint az álmodók. Tudjátok, mit csináltam Berekfürdőn? Első nap a forró vízben beültem, amikor
megtértem, és a fürdőbe elkezdtem hangosan énekelni. Mindenki egész a belfürdői fürdőbe engem nézett, ez megment. Ez megment. Énekel a forró vízbe. És zengett az ének, dicsőítettem a bárányt, hogy megszabadított. Amikor jóra fordította Sion sorsát az Úr, olyanok voltunk, mint az álmodók. A szánk megtelt nevetéssel. Örömkiáltás volt a nyelvünkön, és azt mondták akkor a népek, akik láttak minket, hatalmas dolgot cselekedett ezekkel az Isten. Ismered ezt az örömet? Ismered ezt a szabad életet? Szabadon élni, és szabadon énekelni az Istennek. Ezt akarja elvenni a fáraó. Szolgálj az Istennek, de Egyiptomba marad. De nem lehet. Nem lehet. Mert idegen földön nem lehet az Isten dicsérni szabadon, nem énekel a szíved. És nem énekel a lényed, énekelni kellene a szemednek is. De idegen földön, testvérek, keserűség van, nem megy. Nem megy. Ezért Mózes azt mondja, hogy fáraó, nem. Mi menni akarunk. Mi ki kell menjünk Egyiptomból, mert igazán csak ott tudjuk az Istent szabadon szolgálni. Jön a csapás, és a fáraó megengedi a láncot. Amikor Hátszegre kerültünk, ebbe a kisvárosban, parókián örököltünk egy kutyát, a Peggyt. És mivel már régen ott volt, a Peggynek volt egy ilyen 1,5 méteres lánca, és meg volt a köre a diófa alatt, amelyen a lánc engedte. Kitapotta azt a helyet, és oda jött valaki hozzánk, meglátta a Peggyt, megsajnálta, és azt mondja neked, tiszteletes úr, adok még egy 2 méteres láncot, tessék megtoldani Peggynek a láncát, hogy legyen egy kicsivel hosszabb. Megtoldottuk Peggynek a láncát, láttatok volna örömöt, hogy megnyúlott a lánca. Csak egyet nem vett észre szegény, hogy még mindig láncon van. Megnyúlott a láncnak a hossza, de nem volt szabad. Jön a csapás, és a fáraó enged a láncon, és azt mondja, tudod, még evangelizációra is elengedlek. Még templomba is elengedlek, hogy menjél, de azt mondja a fáraó, menjetek, csak túl messzire ne. Azért még egy kőbányai sörrel lehessen visszaugrani Egyiptomba, ha úgy kívánja a helyzet. És drága testvérek, ez a sok problémája nagyon sok nagyvarsányi hívő testvérnek, aki elindult. Hogy ott maradt a közelben. Azért biztos, ami biztos. Még egy csónakot hagyjunk azért meg a nádasba, Péter, hogyha majd Jézus feltámad, se elmegy, akkor még lehessen mivel visszamenni halászni. És drága testvérek, megnyújtja az ördög a láncot, de nem enged szabadra. Nem enged szabadon. Mit mondott Isten Lótnak, amikor jött ki Sodomából? Mi volt az egyik feltétele a szabadulásnak? Mert ott is 4 feltétel volt a szabadulásnak. Holnap este lesz erről szó. Az egyik feltétele, drága testvérek, az volt, hogy Lót nehogy megállj a környéken. Nehogy megállj a környéken. Láttátok a Titanic című filmet, fiatalok? Igen? Mit mondott Jack Rose-nak, amikor süllyedt a hajó, hogy mit kell csinálni? Mondott neki valamit. Azt mondta, hogy Rose, amikor a Titanic süllyedt, akkor nagyon messze kell úszni tőle. Mert olyan nagy lesz a Titanicnak a vonzása, amikor lesüllyed, hogy magával fog rántani, magával fog húzni, menj tőle messze.
És Isten azt mondta Lótnak, Lót, olyan nagy lesz Sodomának a romlása, teljesen tudják most, hogy hol volt Sodoma meg Gomora, de hiába ásnak, nem kapják, mint Pompej. Pompejt megkapták. Olyan nagy volt a romlása Sodomának és Gomorának, pedig mind a kettő metropolisz volt. És most se kapják a föld alatt. A Sós-tengernek a partján. Akkora nagy lesz a romlás, hogy ne állj meg a környéken, mert magával ránt. Azt mondja a fáraó, hogy menjetek, de ne menjetek messze. Ne menjetek messze. Drága testvérek, teljesen hagyjátok ott Egyiptomot. Isten az ő népe számára azért tette oda választónak a Vörös-tenger. Kinyílott, 6 óráig nyitva volt, mert a fiú a kereszten tartotta a vízfalakat, reggel 9-től délután 3-ig, aztán azt mondta, elvégeztetek, és összeborult a tenger. És aki addig átment, az át volt menve, és aki ott volt, az meg ott maradt. Ott halt meg. Testvérek, Isten összeborította a Vörös-tengert, hogy ne lehessen többet visszamenni. Kérdezem tőle, átmentél már a Vörös-tengert? Meghaltál Krisztussal együtt? Mert Isten azt mondja, az igében azt mondja Pál apostol, ha élünk, az Úrnak élünk. És ha meghalunk, az Úrnak halunk meg. Ezért akár éljünk, akár halljunk, nem a magunké vagyunk. Bódis Miklósnak az élete, testvérek, ezelőtt 98. február 23-án véget ért ott a kamion alatt. Véget érhetett volna a kamion alatt. Az az élet, amit attól kezdve élek, az már nem az enyém. Az enyém ott véget érhetett volna, és én most Isten nélkül ott lennék a pokolba. Majd hallani fogjátok holnap után este, hogy a feleségem élete véget érhetett volna 2008-ban, de nem ért véget. 3 rádiagnóztizálás után. Az az élet, amit él, az már nem az övé. És nem az enyém, hanem azért, aki bennünket megmentett. Testvérek, nem magunkért szabadultunk meg, hogy de jó lesz, ülök a kanapén és nézem a Duna TV-t. Meg vagyok szabadulva. Nem iszok, nem cikizek, nem züllök, nem paráználkodok, nem vagyok mélységben. Nem ezért szabadultunk meg, hanem azért szabadultunk meg, hogy embereket mentsünk. Hogy embereket mentsünk. Hogy emberek előtt bizonságok legyünk, és kimentsünk embereket a tűzből. Emiatt szabadított meg az Isten bennünket. És drága testvérek, ami látja rajtunk, látják azt, hogy mi Egyiptom körül, meg Moáb sátrai körül sonfordálunk. Ha látják azt, hogy tátott szájjal nézzük, ahogy Moáb lányai táncolnak a sátorban, és a szívünk oda vágyódik, senki nem fog velünk kijönni Egyiptomból. Ezért, drága testvérek, ne álljatok meg a környéken, és ne senkit álljatok kétfele. Ha eldöntöttétek, hogy követitek Jézust, akkor legyen az a himnuszotok, eldönt a szívemben, követem Jézust, nincs visszaút. Ha visszaút lesz az életedben, az lesz veled, ami a megízetlenedet sóval kidobják az ablakon, és eltapotja a világ. Jézussal előre, és győzni fogsz. Jönnek tovább a csapások, és a fáraó enged, azt mondja, jó, engedlek, de ki fog elmenni. És azt mondja Mózes, hogy ki megy el? Mindenki. Megyünk a családdal. És azt mondja a fáraó, nem, csak a férfiak menjenek. Csak a férfiak menjenek. Tudott válaszolni a fáraó azt, amit Ceausescu. Kiengedünk egyet a családból, megveszi majd a szabadságát, kiengedjük külföldre, úgyis egy fél év múlva az 5 határon el fogjuk
majd mert a felesége nélkül, meg a gyermekei nélkül nem bírja, jönni fog majd, hogy vigye azokat is. Azt kérdezi a fáraó, hogy ki fog menni. Azt mondja Mózes, nézzétek meg, Izrael mindig csapatban gondolkozott. Nem futottak előre a pusztába a 30 éves férfiak, hogy mi ma 20 kilométert is meg tudunk tenni a homokba. Nézték, hogy a 84 éves mami mennyit tud menni egy nap a sivatagba. Nézték, hogy az a nő, aki a múlt héten szült, mennyit tud megtenni a homokba. Amikor Miriam leprás lett, és kizárták egy hétig a táborból, Izrael állt. Megvárta, még Miriam visszajön. Megtisztult, befogadták, és mentek tovább. Izraelben nem magányos farkasként jártak a hívek, hanem közösségben jártak. Isten soha nem ott van, ahol Tamás tekerek, húsvétkor, valahol egyedül, hanem ott van, ahol a tanítványok együtt vannak. Ott jelenti ki magát. Kik mennek? És azt mondja Mózes, az egész család. Drága testvérek, ismerek egy drága miskolci családot, 8 jegyük volt a Titanicra. Amerikából a nagynéni megvette, és elküldte, hogy a 8 tagú család megy ki Amerikába. És 1 hónappal az indulás előtt az egyik fiút behívták a hadseregbe. És az édesanyja azt mondták, hogy hát menjünk el, aztán ő utánunk jön. És az édesanyja azt mondta, nem. Vagy mind a 8-an megyünk, vagy nem megy senki. Életben vannak mind, testvérek. A Titanic elsüllyedt, ha felülnek, akkor ott vesznek el. Megmaradtak. Miért? Mert egységben volt a család. Kik mennek el? Fáraó, mi nem hagyunk itt senkit. Imádkozol a gyermekeidért? Imádkozol a gyermekeidért? Ki fog imádkozni értük? És ki fog imádkozni az unokádért? Mondod-e azt, Fáraó, senkit nem hagyok itt a családomból? Senkit. Senkit nem hagyok itt Egyiptomban. Addig nem nyugszok. És addig fogok állni az Isten előtt, amíg az egész házam népe üdvözölni fog. Mi Fáraó, ha megyünk, mind megyünk. Senkit nem hagyunk Egyiptomban. Velünk fog jönni mindenki. Drága testvérek, én itt szomorú vagyok ma este, mert nem látok gyerekeket. Magyarországon annyi olyan emberrel találkoztam, akik múlt héten is valakivel Debrecenben, az öreg Zimányi Józsi bácsi bizonságtételét hallgattam, hogy 4 évesen szólította meg az Isten. 4 évesen. Tudjátok, hogy mi van a baptista ébredésben lent Romániában? Sokszor szolgálok, és ébredés van a románok között, és fenn vagyok a szószéken, nem így van, mint itt, hogy el van így rekesztve, és érzem, hogy a lábam között valami mászkál, vonatoznak a gyerekek. 4 kézláb. És a gyülekezetben senkit nem zavar. Senkit. Engem mindig azt szokott zavarni, a felnőttek a templomba járkáló gyerekekkel törődnek. Az a zavaró. A gyerek a templomba, testvérek, soha nem zavaró. Az a zavaró, ha foglalkozunk velük a templomba. Gyere ide! Jaj, ne! Jaj! Hagyjátok, testvérek, hogy a gyerekek érezzék jól magukat a templomban. Az Isten tiszteleten. Azért gyerek, hogy játszodjon itt. Itt, testvérek. És testvérek, mit látok Magyarországon? Hogy jaj, kérdezem, hol van a testvér? Jaj, ő nem jött, otthon maradt a gyerekekkel. Csak én jöttem. Miért?
Mózes azt mondja, Fáraó, mi ha megyünk, mind megyünk. Az 1 évestől a 84 évesig. Mind menni fogunk, és nem hagyunk itt senkit. És akkor, drága testvérek, jön a Fáraónak a 4. utolsó ajánlata. Tudta ő, hogy mi fáj a zsidóknak. Azt mondja, jó, de akkor a bankszámláitok, a teheneitek, a juhaitok, a pénzetek, az itt marad Egyiptomban. És azt mondja Mózes, nem. Most már nem. Az egyik erdélyi lelkésztestvérem, Berke Sándor szokta azt mondani, amikor kimentek, fosszátok ki Egyiptomot. Testvérek, nem kell nekünk semmit Egyiptomba hagyni. Fosszátok ki Egyiptomot, testvérek, sokan attól félnek, ha Jézust fogom követni, egy csomó dolgot elveszítek. Nem veszítesz el semmit. A bűneidet veszíted el. És azt veszíts is el. Amikor kimész, vigyél mindent, és mindeneddel, amit van, szolgálj az Istennek. Amit eddig megszereztél a 2 kezed munkája után, a verítéked után, a kínod után, miért kellene otthagyni a Fáraónak? Miért kellene odaadni az ördögnek? Ő az, aki kifoszt. Isten meggazdagít. És azt mondja Isten, amikor kimentek Egyiptomból, ne hagyjatok ott semmit. Fosszátok ki, menjetek ki Egyiptomból. És drága testvérek, ekkor történik valami, és ez a valami, ez Mózes számára nagyon szomorú, és szeretnélek titeket is megerősíteni ebben. Ahogy Mózes egyre hűségesebb, egyre elszántabb, egyre határozottabb, úgy jönnek a támadások. És egy idő után Mózes azt mondja, hogy Uram, nem hallgat rám a Fáraó, és nem hallgatnak rám az egyiptomiak. De ez nem elég. Nem hallgat rám Izrael se, a hívő nép se. Azt mondják, hogy Mózes, nem látod, hogy mióta idejöttél, meg mióta hűségesen ragaszkodsz az Istenhez, minden rosszabbul megy. Minden rosszabbul megy. Se a Fáraó nem hallgat rám, Uram, Egyiptom, sem az Isten népe nem hallgat rám. És drága testvérek, van valaki, aki még nem hallgatott Mózesre? Igen, a kápók. A kétlelkűek, akiket a Fáraó kiválasztott a zsidók közül, hogy felügyeljenek a saját fajtájukra, és verjék őket, hogy menjenek. És a 3. csapás után a Fáraó behívatja ezeket, a kétlelkűeket, és azt mondja, hogy figyeljetek ide, lusták vagytok. Ezután eddig reggel 6-kor kellett kelni, hajnalban, és el kellett végezni a normát. Most nem adok szalmát többet a vályok téglához, menjetek ki ti, gyűjtsetek magatoknak a mezőn, de a normát meg kell csinálni estére, mert ha nem, akkor kapni fogtok. 6 helyet 4-kor kellett kelni, vagy 3-kor. És jönnek ezek a kétlelkűek, és azt mondják Mózesnek, te Mózes, hagyd már lazábban. És azt mondják Mózesnek, hivatkoznak az Istenre, hogy lásson meg téged az Isten, Mózes, hogy mit csináltál velünk. Hogy mit csináltál velünk, lejárattál bennünket a Fáraó előtt. Most mi szorulunk? Drága testvérek, se a Fáraó, se Egyiptom, se Izrael, se a kétlelkűek. És ott áll Mózes, és azt mondja, Uram, mit csináljak? Ezek megköveznek engem, ha így megy tovább. És Isten azt mondja, Mózes, maradj hűséges hozzám.
Maradj hűséges hozzám, és én hűséges maradok hozzád. Drága testvérek, ti kire néztek? Emberekre vagy az Istenre? Mert van emberfüggőség is. Mit mond a Betesdatavi beteg? 38 éve beteg. Nincs emberem. Fiú, neked nem ember kell, neked Isten kell. De már 38 éve itt fekszel, aztán 38 éve mind embert vársz, meg mind emberre nézel. Hogy mi lesz, mit mond, hogy lesz, hogy nem lesz. Neked Istenre van szükséged. Bocsai Sándor testvérem itt lakik közel hozzátok Csongori misszióba, alkoholista misszióba jönnek. Egy hónapban 150 részeges szabadulni, és rendre számolnak be, hogy Sanyi bácsi, nekem ezzel itallal van baj, cigivel, szexel van baj, géppel van baj. Bocsai Sándor testvérem mindegyiknek azt mondja, nem barátom, neked az Istennel van a bajod. Ha az Istennel rendben jön a szénát, ezek mind lehullanak rólad. Drága testvérek, az öngyilkosság szélén ezelőtt 17 évvel Belegfürdőn olyan megkötözve érkeztem oda, hogy a testvérek, akik láttak a megbékélés házának az udvarán, 30 évesen, fiatalon, életerősen, azt mondták, hogy Miklós, úgy néztél ki, te 80 éves, beteg, fáradt ember, így álltak testvérek, meggörnyedve a bűn alatt, mintha mázsás kövek lettek volna a hátamon. És az első este, ahogy behívtam Jézust az életembe, bejött, és azt mondta a viharnak, meg a hullámoknak, meg a tajtékzó haboknak, csend legyen. Némulj el! Parancsolt a démonvilágnak, és Bódis Miklósnak a szívébe egyszerre csend lett. Békesség lett. Azóta sokszor megpróbálta az ördög körülöttem felkorbácsolni a tengert, de valamit el szeretnék nektek mondani, ezt a békességet soha nem veszítettem el. Ezt a körülöttem tombolt a vihar. A próbák, a nehézségek, de a belső csend, a belső békesség, amit Jézus tud adni, ha hűséges maradsz hozzá. Ha mindvégig kitartasz mellette, jöhetnek kétlelkűek, megpróbálnak rászedni, hogy sántikálj, alkudj meg, kösd bótot, ne szolgáld olyan hűségesen az Isten, igazán már hagyd egy kicsit lazábban. Ne emeld olyan magasra magadnak a mércét fel, mert úgyse éred el. Isten azt mondja, maradj hűséges hozzám, és én is hűséges maradok hozzá. Drága testvérek, álljatok meg a hitbe, mert csak akkor maradsz meg szabadnak. Álljatok erősen meg a hitbe, és ragaszkodjatok a főhöz, aki az Úr Jézus Krisztus, és meg fog maradni a szabadságod. Ha nem, az ördög mindent elkövet, hogy elmozdítson a helyedről. Azt mondja az ige, 1 Korintus 15:58, szilárdan álljatok, mozdíthatatlanul. Tudván, hogy a ti munkátok nem hiába való az Úrba. Azt jelenti, testvérek, hogy valaki a szikláról el akar mozdítani bennünket. Valaki a szikláról ki akar mozdítani bennünket. Ezért írja Pál, erősen álljatok, mozdíthatatlanul. Tudván, hogy a ti hitetek, a ti munkátok nem hiába való az Úrba. Ne engedj a fáraónak. Tudjál nemet mondani az ördögnek, tudjál nemet mondani ennek a világnak, mert hirdetem neked ma este elvéreztetett. Van erő, van egy ének, ismeritek, vágyol-e elhagyni bűneidet? Vágysz megszabadulni a bűneidből, szabad lenni? Azt mondja az ének,
Van erő, van. Csodás erő van. Miben? Jézus vérében. Jézus vérében van erő, testvérek. Meg lehet szabadulni a rabságból, és téged ma este, aki itt vagy, Isten ebből a megkötözöttségből, a Facebook megkötözöttségéből, a szex, az ital, a cigi, a test, a vágyak, a gonosz gondolatok, a démonvilág, a félelem. Van a félelemnél borzasztó, testvérek, iszonyat, kétségbeesés, álmatlan éjszakák. Ismered ezeket? Belső lelki békétlenség, nyugtalanság, rab vagy. És úgy örül a rabtartó, hogy reszketsz, hogy félsz. Hogy félsz felkelni, és félsz lefeküdni. Isten a Fiú által szabadságra hív el benneteket. Isten szabad, boldog népet akar magának, és Isten azt akarja, hogy a magyar nemzet szabad, boldog nemzet legyen. De boldog csak akkor lehetsz, ha átéled a szabadulást az Isten fiában, az ő vérében, Jézus Krisztusban. Ma jöjj hozzá, és légy szabad. Amen. Drága Úr Jézus Krisztus, legyen áldott a Te neved azért, hogy a Te véreddel leromboltad, Uram, az ördögnek a falát. Leromboltad az ördögnek a munkáját a Te áldozatod által, és a Te véred által pattannak fel a vasajtók, hullnak le a bilincsek, és égnek le a Te jelenlétedben a bennünket megkötöző kötelek. Neked engedelmeskednie kell a démonvilágnak, hallgatni kell a Te szavadra a viharnak, a haboknak, a hullámoknak, a tajtékoknak. Uram, a Te szabadra engedd az iszonyat, a kétségbeesés, a félelem. Te azért jöttél, Uram, hogy szabadságot hirdess a foglyoknak, és felemeld, Uram, a lesújtottakat. Szabadulást adja depressziósoknak, az idegbetegeknek. Uram, azért jöttél, hogy meggyógyítsál házasságokat, hogy megszabadítsál az okkultizmusnak a sötétségéből. Uram, azért jöttél, hogy helyre jöjjön az életünk, amit annyiszor elrontottunk. Köszönjük neked azt, hogy nap mint nap megújul a Te kegyelmed, és ma is megújult rajtunk a Te irgalmad. Uram, arra kérünk, hogy ma este, akik meg vagyunk kötözve, oldozz fel bennünket. Szabadítsál meg bennünket, Uram. Nézd meg, hogy mennyi reszkető fiatal van, mert valami, Uram, a drogtól elkezdve az alkoholig megkötözte őket. És Uram, annyi öreg van, akit leterhel egy élet bűneinek a súlya, és képtelenek, Uram, felszabadultan élni, örömmel, hálát adni, dicsőíteni Téged. Imádkozunk a nemzetünkért, magyar népünkért, hogy hozd el számára a hajnalt. Ragyogjon fel a Te világosságod, Uram. Ébredését imádkozunk, hogy adj újra új szelet, új kegyelmi fényt. Árasz szét a Te lelkedet, Uram, a magyar Alföldön, a Rónákon, a falvakban, a városokban, hogy megismerjenek Téged az emberek, szabadok legyenek. Ezt a szabadságot hozd el, Uram, ami számunkra, és áld meg, Uram, az egyházainkat. Add, Uram, hogy benne tele templomok legyenek,
és megtért emberek, akik ismernek téged, akik ismerik a benned lévő szabadítást, és add, Uram, hogy olyan nép legyünk, aki továbbadja az evangéliumot, ahonnan tovább árad az evangélium. Köszönjük neked ezt a ma estét, ezt a mai napot, és kérünk, Urunk, hogy a te szabadításodat megadva bocsássál bennünket a mi hajlékunkba, és adj szabadulást, Uram, az otthonunkba is, hogy a házunk ne démonoknak a lakóhelye legyen, hanem legyen Bétel, az Istennek a háza. Lakozzál te, Uram, közöttünk, a gyülekezetbe, az otthonunkba, az életünkbe. Jézus Krisztus drága nevéért kérünk, hogy hallgass meg bennünket. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőnek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Én bizonságul hívom ma este ellenetek az eget és a földet, hogy én ma este is az életet és a halált adtam néktek előtökbe, az áldást és az átkot, a rabságot és a szabadságot. Válaszd az életet. Választátok az életet, hogy élhessetek mind ti, mind a ti utódaitok, mindörökké. Amen. Foglaljunk helyet, ma este is hirdetem szeretettel a ma esti evangélizáción először résztvevők számára, hogy megkérem szépen, ahogy a templom ajtajába kezet fogunk egymással, tessenek szólni, hogy először vannak itt az Isten tiszteleten, az evangélizációs sorozaton, mert mindenki a héten kap tehát akik már az este kaptak, azok már kérjék, mindenki kap egy igéskártyát, egy igével, nem egyformák az igék, mindegyik különböző ige, de amit te kapsz, az neked szól személyesen, és kérd el ezt az igéskártyát a kijáratnál, és engedd, hogy Isten lelke munkálkodjék benned, és végezze el az ő újjáteremtő, szabadító munkáját ezen a héten, ezen az evangélizációs estéken, ezáltal az ige által is. És drága testvérek, szeretettel hirdetem azt is, hogy Erdélyből egy gyönyörű, Dél-Erdélyből egy gyönyörű magyar jellegű, érdekeltségű műemlékekkel, templomokkal egy színes albumot hoztam, meg lehet vásárolni, 2500 forint az ára a kijáratnál, és ott vannak, drága testvérek, azok a fedél nélküli templomok, ahol Isten bennünket többel, mint margarinnal, meg vetmével tart bennünket, 17 éve, tehát meg lehet őket tekinteni ebbe az albumba, meg lehet nézni, hogy milyen gyülekezetek, 1-2-3 lelkes gyülekezetek vannak Dél-Erdélyben is, gyönyörű Árpád-kori szép templomok. Tehát ezt is, aki szeretné, ajánlom megvételre. Áldás békesség!